Várják a látogatókat, átadták a közel 2 milliárd forintból megújult nyírbátori Báthori Múzeumot. Mini edukációs szakmai nap. 800 diák vett részt a régióból a Start Akadémia pályapanoráma programján. Új fenntartó Nyírkércsen, a katolikus egyház vette át a óvodát a településen. Ismét látogatható a Nyírbátori Múzeum. A Kölcsei Televízió híradóját látják. Köszöntöm Önöket! Az intézmény a közel 2 milliárd forintos felújításnak köszönhetően teljes mértékben megfelel a 21. századi múzeum kultúra követelményeinek. A Magyar Nemzeti Múzeum Báthori István múzeumaként azt a célt fogalmazták meg, hogy a báthori kultuszt méltóképpen őrizzék meg és mutassák be a közönségnek. Megteltek a római katolikus minorita templom pacsorai szombaton Nyírbátorban. Az apropó ezúttal nem a reggeli mise volt, hanem egy 2018-ban megfogalmazódott elhatározás megvalósulásának ünnepe. Hammerstein Judit, a Magyar Nemzeti Múzeum Közgyűjteményi Központ főigazgatóhelyettese beszédében úgy fogalmazott, a múzeum felújításával méltó helyére emelkedett a báthori kultusz. Azt gondolom, hogy ilyen kiállítás korábban még nem volt, és ahogy egyébként a köszöntőmben is ezt elmondtam, tulajdonképpen be kell vallani azt, hogy például Báthori Istvánnak a kultusza idehaza egyáltalán nem bizonyul olyan erőteljesnek, amilyen kultusza van egyébként Báthori Istvánnak például Lengyelországban. Óriási presztízse van a Báthori familiának, hiszen pontosan tudjuk, hogy Báthori István Lengyelország királya volt, ahogy egyébként Litvániában is óriási kultusza van a báthoriaknak, Báthori Istvánnak, őt egyébként ugye, mint litván nagyfejedelemként tartják számon. Tehát azt gondolom, hogy itt van-e tekintetben adósságunk, amit most én azt gondolom, hogy impozáns formában sikerült törleszteni. Simon Miklós, a térség országgyűlési képviselője mondandójában felhívta a figyelmet a térséget érintő fejlesztésekre, melyek csaknem 46 milliárd forint értékben valósultak meg a választókerületben. Több középület újult meg, bölcsődéket építettünk, utak újultak, meg kerékpárutak létesültek, és a mai nap pedig arról szól, hogy átadtuk itt Nyírbátorban a Báthor István Múzeumot. Tehát nem csak a gazdaság támogatása történt meg az elmúlt időszakban, és annak a fejlődése, hiszen itt Nyírbátorban több mint 5000 ember dolgozik az ipari parkban, hanem a kultúra is rengeteget profitált ebből a 10 esztendőből. Jelesül a Báthor István Múzeum 1,9 milliárd forintból újult meg, és a báthoriak kultuszhelye lesz reményeink szerint. A Báthori Múzeum megújult terei abszolút megfelelnek a 21. századi múzeum kultúrának, mely egy igen összetett és sok közreműködőt igénylő munka eredménye. Nagyon komoly küldetésnek kell megfelelnünk. Annak a küldetésnek, hogy részben a báthori család, részben Nyírbátor és az egész magyar nemzeti identitás öntudat erősítését szolgálja, és ebben van komoly feladatunk, mert ez a különálló szereplőknek önmagában biztos, hogy nem sikerül. Biztos, hogy nem sikerül csak magának a múzeumnak, biztos, hogy nem sikerül csak magának a városnak, és egészen biztosan nem sikerülhet azoknak az egyéb turisztikai szereplőknek, akik a városban vagy a térségben működnek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy a legfontosabb feladatunk, hogy generáljuk azt az együttműködést, amivel el tudjuk érni a határon belül és a határon kívül élő elsősorban nyírbátori embereket, iskolásokat, időseket, családokat, különböző közösségeket, hogy eljöjjenek ide és kicsit beleszagoljanak a középkori, a gyökerünkbe, a történelmünkbe. Az eseményen részt vett Závogyán Magdolna kultúráért felelős államtitkár is, aki mondandójában a báthori család történelmi jelentőségét méltatta. Nagyon fontosnak tartjuk azt, hogy ami a múlt öröksége, az milyen üzenetet hordoz számunkra ma a 21. század kihívásai kellős közepette. Mi azt gondoljuk, hogy a kultúra az egy kapaszkodó, maga a magyar történelem az megmutatja azt az utat, amelyet, hogyha jól emlékezünk és jól értelmezzük, akkor nem tévegünk a világban. A báthoriak öröksége az egy olyan kincs számunkra, amely nem csak a történelem folyamán adott maradandót és iránymutatót, hanem kultúránkban is.
is. Én nagyon örülök annak, hogy a Báthori Múzeum ebbe az új formájában megnyílt, és meg tudja szólítani a gyerekeket azokkal az eszközökkel, amelyek az ő számukra is értelmezhetővé, élményszerűvé teszi ezt a fajta múzeumi látogatást. Az 1,9 milliárd forintnyi támogatás lehetőséget adott az épület teljes körű felújítására, látogatóbarát tevékenységének fejlesztésére, tereinek újragondolására, új kiállítások építésére és műtárgyak korszerű formában történő bemutatására. Közel 800 diák vett részt a nyíregyházi Zrínyi Ilona gimnáziumban egy úgynevezett mini edukációs szakmai napon. Az eseményt a Külgazdaság és Külügyminisztérium által alapított Magyar Diplomáciai Akadémia szervezte. A rendezvényen 32 hazai és nemzetközi nagyvállalat képviseltette magát, bemutatva az általuk kínált lehetőségeket a fiatal generáció számára. Diákokkal teltek meg a Zrínyi Ilona gimnázium osztálytermei. Ez önmagában nem meglepő, viszont az órákat most nem a megszokott pedagógusok tartották, hanem hazai és külhoni nagyvállalatok képviselői, akik bevezették a fiatalokat tevékenységük szervezeti felépítésébe, az általuk kínált lehetőségek tárházába, a munkaerőpiacon. Iskola szinten ezt úgy kell elképzelni, hogy a már meglévő struktúránkra építve még 7 másik iskolával tartottuk a kapcsolatot, és hívtuk meg őket ide Nyíregyházára. Magát a szervezést azt a Külgazdasági és Külügyminisztérium háttérszervezete, a Magyar Diplomáciai Akadémia szervezte, azzal a célra, hogy megszólítsa azokat a diákokat, akik a régióban, Szabolcs-Szatmár-Berekben, Borsodban vagy Hajdú-Biharban az úgynevezett top 100-as gimnáziumokba járnak, és számukra már most olyan lehetőségeket kínálni az országos és régiós cégek megismerésével, ami alapvetően a továbbtanulásukat befolyásolhatja. Az első mini edukációs szakmai nap a Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyei kereskedelmi és iparkamarában folytatódott. Kovács Ferenc Nyíregyháza polgármestere elmondta, a pályapanoráma program céljai szorosan egybevágnak a városvezetés elképzeléseivel. Nagyon sokat jelent, és nagyon kapcsolódik ahhoz, amit mi 2018-ban elindítottunk, mert hogy ennek a programnak is az a célja, hogy a legjobb gimnáziumok hallgatói Magyarországon tervezzék a jövőjüket. Ugye Nyíregyháza 2018-ban indította a Nyíregyháza Hazavá programot, amivel támogatjuk a pályakezdők lakhatását, és hát erről szól tulajdonképpen az ipari park fejlesztési projektünk is, hogy legyenek munkahelyek, mert a munka és a lakhatás a két legfontosabb egy pályakezdőnek, és hát különösen természetesen a mindenkire gondolunk, akit szeretne munkát találni, de a fiatalokra meg különösen, akik a jövőt jelentik. Tehát ez nagyon illeszkedik a városvezetési programhoz is, és nagyon örülök, és azt gondolom ennek az elismerése is lehet egy kicsit, hogy egy ilyen nagyívű programot a Külügyminisztérium idehozott Nyíregyházára. Magyar Levente miniszterhelyettes köszöntötte a diákokat a gimnáziumban, majd később a találkozó sajtótájékoztatóján beszélt a program hosszú távú céljairól. Minisztérium háttérintézményeként működik a Magyar Diplomáciai Akadémia, aminek az a fő feladata, hogy képezze a jövő fiatal diplomatáit. Magyarországon korábban rendszerváltás óta legalábbis, és igazából a szocializmusban sem volt ilyen dedikált intézménye a diplomata képzésnek. Különböző egyetemek végeztek, illetve végeznek ma is ilyen irányú képzést, de egy egységes szemléletet adó, a külügyi intézmény rendszerébe integrált szervezet nem volt, ami összefogta volna az ezen képzésekből érkező diákokat. Annyiban ezen túl megy az akadémia tevékenysége, hogy nem csak külügyes képzettségű egyetemistákat, illetve végzett egyetemistákat vesz fel, hanem bárki jelentkezhet, akinek van elhivatottság, affinitása a külügyek iránt. Viszont a felvételi az nem könnyű, ott megszűrjük a társaságot, és csak a legkiválóbbak kerülhetnek be a képzésbe, akiknek viszont utána egyenes utuk van a Külügyminisztériumba és a diplomáciába. Ezt garantáljuk nekik. A Magyar Diplomáciai Akadémia háttérprogramjaként működő Start Akadémia kifejezetten a középiskolásokat célozza meg. Olyan készségeket sajátíthatnak el a fiatalok, amely későbbi tanulmányaik során akár a diplomáciában, vagy a nemzetközi kapcsolatok bármely területén értékes tudás lehet. Néhány nap alatt 4 vonatgázolás történt Szabolcs-Szatmár-Berek vármegyében a múlt héten. A hétvégén pedig a 49-es számú főúton 2 autóbalesetről is beszámolt a katasztrófavédelem.
Az egyik a Béke utcában, Kocsordon, a másik Járminál történt. Nyíregyházán égési sérülthöz érkezett mentőhelikopter a Legyező utcába a vasárnap délután, a pilóta bravúros landulást hajtott végre egy közeli buszmegállóba. Nem történt az utóbbi időben ilyen eset, hogy egy héten belül 4 vonatgázolás is legyen, sőt, még országosan is nagyon sok, nemhogy Szabolcs-Szatmár-Bereg vármegyében. A másik eset, ami jelentős feladatot adott a mentőknek, az a vasárnap délután a Kertvárosban történt, leforrázta valaki a testfelületének nagy részét. Esetkocsit indítottak a helyszínre, a mentők azonnyomban az égési centrum felé kértek elhelyezést a súlyos, életveszélyes, eszméletlen betegnek, majd megérkeztek a légimentők Debrecenből, akik légútbiztosítással az eszméletlen szemét ellátás után szállították a debreceni égési centrumba. Itt is vizsgálták a baleset okát és körülményeit. Új egységgel bővül a Debrecen-Nyíregyházi Egyházmegye köznevelési intézményrendszere. Az Ajaki Tamás Járon Katolikus Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola, óvoda és bölcsöde Nyírkiercsi Petőfi Sándor tagiskolájának udvarán található óvodát csütörtökön vette át az egyház. Az épületet Palánki Ferenc Debrecen-Nyíregyházi megyés püspök áldotta meg, aki bejelentette, hogy jövőre egy új óvodát építenek a településen. Zenés műsorral kedveskedtek a nagycsoportos óvodások a Nyírkiercsi óvoda átadó ünnepségén. A tantestület már 2009-ben a képviselőtestület elé vitte, hogy egyházi fenntartásba adják az intézményt. Akkor ez az elképzelésünk nem vált valóra, és már 15 évet vártunk rá. 19-ben, amikor polgármesternek választottak, akkor én újra a programomra tűztem ezt az elképzelést, és 3 év kellett hozzá, de az egyháza való kapcsolatfelvétel olyan sikeres volt, hogy 2 évvel ezelőtt az iskolát sikerült egyházi fenntartásba adni, és már akkor elhatároztuk, hogy a nevelési rendszer akkor folyamatos, akkor élményszerű, hogyha ehhez az óvoda is csatlakozik. Tehát az óvoda története most fejeződött, mondjuk úgy, hogy az állami fenntartásban be, és az egyházi fenntartásban pedig most kezdődik. A Debrecen-Nyíregyházi Egyházmegye a Nyírkiercsi önkormányzat és a szülők megkeresésére vette át 2022-23-as tanévtől kezdődően a Nyírkiercsi Petőfi Sándor Általános Iskolát, amely az Ajkai Tamási Áron Katolikus Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola óvoda és bölcsöde tagiskolájaként működik. Most az óvoda is az egyházmegye fenntartása alá került. Jelenleg az új óvodánk, amit most veszünk át, tehát nekünk új, 2 csoporttal működik, 32 gyerekkel. Maci csoportban is 16 gyerek van, a Napocska csoportban is 16 gyerek van. Jelenleg 3 óvónővel, 2 dajkával indulunk, és ahogy mondtam a műsorban is, hogy nem titkolt szándékunk az, hogy fejlesszük tovább a létszámot is, és olyan óvodásokat tudjunk majd itt kinevelni, akik a katolikus általános iskolánkban jöhetnek be első osztályba, és így egy ilyen felmenő rendszert alakítunk majd ki. A Nyírkiercsi óvodát Palánki Ferenc Debrecen-Nyíregyházi megyés püspök áldotta meg. Mivel a több mint 200 éves egykori kúria épülete nincs megfelelő állapotban, a tervek szerint jövőre új otthonuk lesz az óvisoknak. Ha tudunk találni, és a polgármesteri hivatal, illetve a polgármester úrral együttműködve találunk egy olyan telket, amit az önkormányzat rendelkezésünkre bocsát, akkor az egyházmegye saját forrásból egy új óvodát épít itt a településen. Reméljük, hogy sikerül. Az egyházmegye 10 köznevelési intézményéhez több mint 6000 gyermek tartozik. Palánki Ferenc kiemelte, a krisztusi értékeket szeretnék megismertetni a fiatal generációval. Nagydobos, országos hírű, a semmivel össze nem téveszthető sütőtökről. Az 1920-as, 30-as években annyi termet, hogy vagonszámra szállították Amerikába. Idén inkább közepes volt a termés, de így is elégedettek az átlaggal. Jelenleg Nagydoboson, nagyobb tételben 4-5 család foglalkozik a termesztésével. Vastag csomájú, lapított, és szokott lenni ilyen címer az alján, általában ilyen, a virág sziromnál kialakul egy ilyen
forradásos seb. Ennek egész nagy van, amelynek pici, van, amelynek egyáltalán nincsen címere. Dienes Sándor nagydobosi termelő mutatja, hogy mire érdemes figyelni sütőtök vásárláskor. Fontos még, hogy a színe szép szürke legyen, és az sem jelenti, hogy rossz minőségű lenne, ha nincs címere. Eladásra körülbelül 5-6 éve csináljuk. Azelőtt is mindig vetettünk sütőtököt, akkor csak a családnak saját felhasználásra. Aztán hát láttunk benne lehetőséget, meg észrevettük, hogy igazából keresik is a vevők. Érdekli őket a nagydobosi sütőtök, főleg az, hogy nagydoboson vagyunk. Ugye árulják ezt máshol is, akár Budapesten, de soha nem látta nagydobos. Ez biztos, hogy nagydobosi sütőtök, doboson termett dobosi vetőmagból, és ugye ezt a nagydobosi talajt szereti ez a tök, azért állítólag jó minőségű tököt lehet itt termelni, itt ezt a homokos részt nagyon kedveli. Az idei termés nagyon jól indult, de az aszályos időszak és a tűző nap miatt sok tök megrepett, ezekbe így az esővíz is be tudott jutni. A termés azonban így sem lett rossz. Az idei termés az egy jó közepesre sikeredett, a tavalyi év az kimagaslóan jó volt, úgyhogy azt tudom mondani, hogy az idei év ez inkább közepes, mint jó, de azt gondolom, hogy elégedettek lehetünk a termés átlagokkal. Hozzátette, a növénynek van egy különleges sajátossága is. Amennyiben a nagy szárazság éri, akkor ugye, hogy védje saját magát a növény, képes a termését ledobni, és azáltal ugye vagy nem hoz termést, vagy pedig egy másodvirágzást követően ugyan elkezd egy újabb termést nevelni, miután kapott egy kis csapadékot, azonban ez már a legtöbb esetben nem tud beérni. A nagydobosi sütőtökből az 1920-as, 30-as években annyi termet, hogy vagonszámra szállították Amerikába. Védjegye volt, sőt a New York-i tőzsdén jegyezték is. Az igazi helyi tök 5-10 kg közötti, de van olyan fajta, ami a 120 kilót is elérte. Jelenleg nagy doboson nagyobb tételben 4-5 család foglalkozik termesztéssel, de nagyon kevés olyan konyhakert van, amelyben ne lenne a messzi földön híres növényből. Megnyerte első hazai meccsét a Fátum Nyíregyháza. Adrián Csilinszky együttese az Extraliga második fordulójában 3-1-re verte a MÁV előre csapatát. A nyíregyháziak vasárnap Kaposváron lépnek pályára. A tiszadobi Széchenyi István általános iskola és alapfokú művészeti iskola fiú csapata kislabdahajításban aranyérmet nyert a harmadik, negyedik korcsoportos atlétika ügyesség és váltófutó csapat bajnokság diákolimpia országos döntőjében. A Nyíregyházi Atlétikai Centrumban a harmadik, negyedik és az ötödik, hatodik korcsoportban 279 iskola, közel 1500 diákja állt rajthoz. A tanév első diákolimpiai országos döntője általában az atlétikához kapcsolódik. Idén a Szabolcs-Szatmár Bereg megyei Diáksport és Szabadidő Egyesület rendezte meg az ügyességi és váltófutó csapatbajnokság fináléját. Ebben az évben megdőlt a nevezési rekord, ugyanis a körzeti és a vármegyei versenyeken 2224 iskolai csapat több mint 15.000 versenyzővel vett részt. Közülük 279 intézmény, 1447 diákja jutott el a Nyíregyházi Atlétikai Centrumba. A résztvevők magasugrásban, távolugrásban, gerelyhajításban, diszkoszvetésben, kislabdahajításban, súlylökésben és a 10x200 méteres váltófutásban mérték összetudásukat. Nagyon szerencsés helyzetben vagyok, mert ismét örömmel tudok arról beszámolni, hogy mind a tegnapi, mind a mai nap nagyon szépen lement. Ki kell emelni, hogy mind a regisztráció, mind az igazolások ellenőrzése gördülékenyen és gyorsan zajlott. Maguk a versenyek sérülésmentesen, legalábbis tudomásunk szerint sérülésmentesen megtörténtek. A megyei csapatok is nagyon szépen szerepeltek. Itt ki kell emelnem a tiszadobi Széchenyi István általános iskola fiú csapatát, aki kislabdahajításban első helyet szerzett. Ezúton is gratulálok és további sportsikereket kívánok számukra. Mint a versenybizottság titkára, Vas László elmondta, a diákolimpiai döntő által támasztott elvárások ugyanolyanok, mint bármelyik hazai vagy nemzetközi rangos verseny esetében. Minden ilyen atlétikai verseny a Magyar Atlétikai Szövetség, illetve nem is a Magyar Atlétikai Szövetség, hanem a World Athletics szabályai szerint zajlik, és ugyanazokat a szabályokat be kell tartani, ugyanannyi versenybírót biztosítani kell a verseny lebonyolításához. Hát itt is közel 80 versenybíró dolgozott, és plusz még az önkéntesek ahhoz, hogy minden a helyén legyen, és minden rendben legyen.
A közel 1500 diák és a felkészítő tanárok közül nagyon sokan először, de reményeik szerint nem utoljára voltak az atlétikai centrumban. A helyszín az mindenkit elkápráztatott, hiszen ilyen Magyarországon nincs máshol. Nagyon jól érezték magukat, a visszajelzések eddig nagyon, nagyon pozitívak, úgyhogy bízunk abba, hogy a Magyar Diák Sportszövetség jövőre is idehozza ezt a versenyt. Előzetesen már vannak jelzések, hogy nagyon jó lenne, ha itt lenne. Állunk elébe, és várjuk jövőre is a diák sportolókat. Székely Tibor elmondta, hogy tavasszal szeretnének még rendezni országos elődöntőt vagy elődöntőket, amennyiben lehetőség lesz rá valamelyik labdajátékban. Egy pontos vereséget szenvedett Debrecenben a Hübner Nyíregyháza Blue Sharks. A kékcápák az NB1B piros csoportjának harmadik fordulójában az utolsó pillanatban kapott kosárral 66-65-re kaptak ki a Deac 2-től. A forduló további eredményei a következők: BKG Prima Akadémia, TF Budapest 92-81, Új Buda Mavc Vasas Akadémia 69-88, Jászberény Salgó Tarján 55-84, Óbudai Kaszások Fót 88-92 és Meavc Kaposvár 75-128. A kékcápák pénteken a BKG Prima Akadémiát fogadják a Continental Arénában. Kedves nézőink, ennyi fért a mai híradóba. Nézzük, hogy mivel foglalkoztunk ma, de már csak röviden. Közel 2 milliárd forintból újult meg a Magyar Nemzeti Múzeum Bátor István Múzeuma. Nyírbátorban megújult, átalakított terekkel és interaktív kiállításokkal várja az érdeklődőket a komplexum. A felújításnak köszönhetően az intézmény teljes mértékben megfelel a 21. századi múzeumkultúra követelményeinek. 32 nagyvállalat munkájába nyerhetett betekintést az a 800 fiatal, akik a régió top 100-as gimnáziumaiból érkeztek a Nyíregyházi Zrínyilona gimnáziumba az első mini edukációs szakmai napra. A Magyar Diplomáciai Akadémia pályapanoráma programja nagyobb teret kíván nyitni a középiskolások továbbtanulási lehetőségeinek. Új egységgel bővül a Debrecen-Nyíregyházi Egyházmegye köznevelési intézményrendszere, az Ajaki Tamási Áron Katolikus Általános Iskola és Alapfokú Művészeti Iskola óvoda és bölcsöde Nyírkiercsi Petőfi Sándor tagiskolájának udvarán található óvodát csütörtökön vette át az egyház. Az épületet Palánki Ferenc Debrecen-Nyíregyházi megyés püspök áldotta meg, aki bejelentette, hogy jövőre egy új óvodát építenek a településen. Önök október 14-én hétfőn a Kölcsei Televízió híradóját látták, friss hírműsorral természetesen kedden este jelentkezünk, addig is várja Önöket a weboldalunk, én pedig már a munkatársaim nevében is köszönöm figyelmüket, szép estét, viszontlátásra! Kedden erősen felhős vagy borult lesz az ég, napközben szakadozik a felhőtakaró, gomoly felhős időre van kilátás, jellemzően több órás napsütéssel. Délelőtt elszórtan fordulhat elő kisebb eső, zápor, majd csökken a csapadékhajlam, napközben 14-16 fokig melegszik fel a levegő.